Sziasztok! Most beszeretném mutatni Satpár kb. Olyan 5-ödjére már a kemencét, meg még beszeretném mutatni mellé egy ilyen kifogyhatatlan glowstone forrást. Ugyanaz a nevemben is az 5, egyetlen egyszer sem fog változni. Nos hát, ugyebár itt megkeresem a szerveremet. Előre mondom, hogy nem bakitos, és hát itt most szépen elintéztem. Nagy bugot csináltam, most itt a zárás, akkor ebben elindítjuk. No. És azt szeretném mondani, hogy majd Hobby is fog csinálni egy videót, de azt is majd nem fogom felvenni, de az én karakteremet nem annyira fogjátok látni, ma majd. Nos hát, akkor itt is volnánk. Akkor először megmutatom nektek a kifogyhatatlan erőforrást. Ugyebár rakjunk ide vizet, kiütjük alatt a blokkot, a másodikat. Itt a lávának nem kell kiütni alatt a blokkot, de ha szeretjük, akkor szeretjük. Nos hát, akkor meghúzom a kart, és ugyebár kitolja a sima dugattyút. Ugyebár most itt is látható egy bugfajta, kiütöttem, és még mindig valamilyen módon ég. Nos hát itt most ennek a technikának nagyon gyorsnak kell lenni. Ennyire gyors. Nem, látjátok, én most itt elhibáztam. Nos, így is lehet megcsinálni ezt. Ismertek. És ugyebár rával mindig ott megcsináljuk, hogy összejön. Nos hát, igen. És most nagyjából ennyi is lenne, úgyhogy erről a technikáról most ennyi. Ugyebár nem látjátok. Ha nem sikerül a videó, azért még így hagyom, hogy csak meg be kellene kösni. Hobby csinálja a csapdáját. Nos hát ez itt a második csapdám. Ez egy ilyen gombról működő kemence. Nos hát, nagyon egyszerű, ide rakjunk alvilági követ, és ugye az itt lebeghet is. Ide rakjunk be tűztöltetet, tök mindegy, hogy hanyas pakkot raksz be, nem számít. És ezért rácsal kerüst körbe, az a lényeg, hogy mindegyik kilőjön egy-egy tűztöltetet. Ugyebár most azt hiszitek, hogy ez nem fog működni, mert a téglán ugyebár semmi nem tud áttörni szinte. Nos hát azt kötve hiszem, mert itt is látható egy bugfajta. Látjátok, ugyebár átment a téglán. Olyan, mintha a tégla most tompította volna az esését egy blokkra, és így voilà, kész a kemence. Nos hát ennyit szerettem volna mutatni, úgyhogy sziasztok! Hobby majd fog csinálni egy kemencét, úgyhogy, vagy legalábbis egy csapdát, igen. De még nem biztos, mert Lehet, hogy nem fog működni, igen. Úgyhogy sziasztok!